Szerbusztok! Angelika Habpatron vagyok, és ez a mai különkiadásos videóm a Földnapja alkalmából fog készülni nektek. Néhány dolgomat el fogom adni a jófogáson, hiszen ezzel is segítem a környezetnek, a szén-dioxid kibocsátásának a nem kibocsátását. Első lépés ugye a regisztráció. Ide megnyomom, e-mail cím, Angelika Habpatron. gmail.com. Akár vehetsz házat, kocsit, tehát itt aztán minden van eladó a mennyasszonyon kívül tényleg. Szűrés, hát ugye az most nagyon fontos a szűrés, főleg ebben a vírusos időszakban. Régió, tehát hogy ami régi, azt is meg tudjátok itt találni. Hogyha eltévedsz és nem tudod használni az oldalt, ez akkor is annyira intelligensen működik, hogy fel fog neked dobni mindenfélét, úgyhogy amit éppen találsz, azt érdemes megvenni. Hopp, itt egy csirke. Van ilyen, hogy baba, mama, abból 71.535 darab van. Most ezt ugye nem tudjuk, hogy mennyi baba és mennyi mama ebből, de valószínű, hogy inkább a mamák hirdetnek. A jófogás .hu az egy nagyon jó névválasztás, majd például szokták mondani a férfiak, ugye a barátnőjük, ugye a jó fogása van ennek a nőnek, vagy mondjuk a gyurmánynak is olyan jó úgy fogdosni. Otthon háztartás. Itt van igazi kukorica, és itt van mellette a termelő bácsi, és mutatja. Jaj, ezt ismerem, ezek a Laci bácsiék. Szervusz, Laci bácsi, innen üzenem, hogy megyünk hozzátok a jövő héten anyuval. Itt van egy nagy bőrös, perzselt félsertés disznó, de ott van már mellette a Kika 270 cm-es ruhás szekrény. Gardróba, abba belefér. De itt is van egy, még egy fél disznó. Na, ha már megveszed a másik fél disznót, akkor kettőt össze tudod rakni. És akkor már van egy egész disznód. Van, hogy valaki óckodik ettől, hogy jaj, most a másiknak a polcát megvegye, de közben pedig, ha arra gondolsz, hogy a te szerelmed, mondjuk előtte valakinek másnak volt a szerelme, akkor az is egy másodkézből van. De lehet, hogy neked például mégis attól, míg ő az igazi. Találtam itthon olyan holmikat, amit eladásra szánok. Ez egy nagyon kedves halas papucska. Ez nekem kicsi, nekem 34-es lábam van. Addig lépkedj, amíg a papucsod ér. Nekem sajnos leért, úgyhogy ezt tovább adom. Ezt is eladásra fogom szánni, ezt az Angelika Habpatronos pénztárcát, mert bármikor tudok venni a videós boltból, meg ti is. Csakrakarkötő, ugye van, hogy így szűkred, de ha mondjuk használt, akkor addig erőltetett, hogy csakrád megy. Ezt a párbaj nevű játékot például eladom, mert nem értette meg a használati utasítást. Eladásra szánom még ezt a két 3D-s szemüveget, ugye ez már akkor 6D, már is 3D-be látok mindent, és ha leveszem, akkor is. Ezt a jófogáson vásároltam a magam számára, már mondom, mi ez. Először azt néztem, hogy mi ez. Hál' Istennek volt róla egy leírás, és akkor ott írták, hogy ez egy elektronikus hajsütővas. Na, most akkor miért adja el valaki ezt a hajsütővasat, mondom, ha ennyire jó, nem? Hogy akkor mi a, hát biztos át akarnak verni, de Brigi leírta, hogy ő levágatta a haját, és nincs rá szüksége. De jó fej a Brigi. Ezt a krétát direkt arra vásároltam, hogy eladjam. És most megmutatom nektek, hogy ebből a vadi új krétából használtad, hogy lehet csinálni. Itt meg rajzoltam ilyet. Nem adom fel, mert ez nekem nagyon tetszik, úgyhogy nem. Ez nem alkutárgya. Feladtam. Vagy nem adtam fel. Én ugye eleve a second hand híve vagyok, mert az embernek is két keze van, a first hand meg a second hand. Ezzel nagyon sok szén-dioxidtól kíméljük meg a földet, mert a dolgoknak a legyártása az szén-dioxidba kerül, nem csak pénzbe. Például a jófogás ki is mérte ezt, hogy egy év alatt ők 188 ezer tonna szén-dioxidot kinámbocsátottását csináltatták meg azzal, hogy ők így működtetik ezt az oldalt. Sok tonnát ugye nehéz így felfognunk, mert ugye ez egy gáz.
jársz benne, jössz, mész benne, meg beszívod. Tehát ez olyan, mint hogyha 470 millió alumínium edényt gyártanának egy évbe, annak van ennyi széndioxid kibocsátása, de csak vegyük az egyszerű kétkezi second hand embert, aki dolgozik az alumínium gyárba, hát nagyon ideges lesz, hogy ennyi alumínium edényt kell megcsinálnia egy év alatt, akkor elkezd cigizni, rászokik, már az is ugye széndioxid, vagy nem az, de a káros szennyeződés, izad is, de az büdös, az csak annyi, meg az növeli az üvegházhatást, mert minél nagyobb a hőmérsékleted, az a hő is beadódik a közösbe. Eszik csilisbabot, marhás csilisbabot, mert hogy jó nagy ereje legyen, hogy tudja ott az alumíniumot így izélni. Attól is már ugye eleve őnek is bélgáza termelődik, de a marhának bélgáza volt, akiből csinálták a főzeléket, vagy hogyha autóval megy, akkor is hát az egész alumínium étkészletnek az elkészítése az nagyon sokba kerül. Következő videómmal 2 hét múlva fogok jelentkezni, addig is vigyázzatok magatokra, ne lélegezzetek sok széndioxidot ki, és legyetek tagok a csatornámon. Sziasztok!